Alapvetően én kislányként is elég fiús voltam, mindig velük lógtam, fiús dolgokkal játszottam. Nagyjából 13-14 éves koromban ültem először motoron, ami egy Yamaha R1 volt. És az az adrenalinérzés, az a szabadságérzés, amit akkor éreztem, az teljesen megfogott. És onnantól kezdve tudtam, hogy igazán boldog csak az első ülésen lehetek. El is határoztam, hogy gyűjtögetek és veszek majd egy motort magamnak, ami egy nagyon-nagyon hosszú idő után el is érkezett, és megvettem az első motoromat, ami egy Yamaha R3 volt. Elkezdtem vele különböző tréningekre járni, és elkezdtem pályamotorozni is, amit azóta nagyon megszerettem, és azóta is nagyon szeretek. Önbizalomnövelés, a vagányság, illetve a szabadságérzése. Általában ezek a dolgok azok, ami miatt elkezd egy nő motorozni. Nyilván, hogyha valaki szereti alapvetően is ezt az adrenalin, illetve a szabadságérzést, azt, hogy elmehet túrázni esetleg egy motorral, akkor is motorozni fog, de alapvetően ezek a dolgok azok, ami miatt egy nő elkezd motorozni. Ugye ez ilyen evolúciós kérdésre vezethető vissza, hogy a nők alapvetően szeretik látni, hogyha a férfiak küzdenek, vívnak egymással, és a motorsportban ez egy nagyon vagány környezetben valósul meg. Alapvetően, ahogy már említettem, hogyha egy nő szereti az adrenalint és ezeket a szabadságérzés dolgokat, illetve ezeket az automotorsportokat, akkor biztos vagyok benne, hogy a MotoGP-t, a Superbike-ot is nézni fogja. Az előny szerintem abszolút személyiségfüggő, ugyanis ez attól függ, hogy ki mit lát a motorozásban nőként. A legtöbben szeretnének kitűnni a tömegből, szeretnék az elismerést, szeretnék azt, hogy megdicsérjék őket, hogy különlegesnek érezzék magukat, és ezt ugye a motorozás mint olyan megadja, illetve az, hogy szabadon mozoghat bármerre, sok utat bejárhat, ahova alapvetően autóval nem jut el, vagy nem áll meg. Ez mindenképp plusz-plusz dolog egy nőnek, de hátrány ebből sokkal több van. Női motorosként rengeteg atrocitás ér mindenkit, vagy hát az átlag motoros nőt, ugyanis nagyon sokszor előítéletekkel kezelik azt, hogy egy nő nem ért a motorozáshoz, nem tud motorozni, és nagyon sok olyan mondatot hallottam már, hogy a nőnek a konyhában a helye, hogy a gyerek mellett a helye, illetve hogyha valaki ügyesen motorozik nőként, akkor is találkozik ezzel a dologgal, ugyanis általában a dicsérő szavak is úgy szoktak indulni, hogy ahhoz képest, hogy nő vagy. Emellett van egy nehézség, ami általában az öltözködésnél jön ki, ugyanis sokkal szegényesebb a választék egy női motoros számára. Ráadásul ugye, mint tudjuk, a női alkat az olyan, hogy folyamatosan változik, éppen ezért ez egy nehezítő tényező, hogy a megfelelő ruházatot, ami mondjuk még tetszik is az adott motoros hölgynek, azt így megtalálja. Igen, feltéve, ha kellőképpen kitartó, illetve megvan az a bizonyos bátorság hozzá. Ugyanis a motorkezelés megtanulni nem egy egyszerű dolog, időt, energiát, pénzt, rengeteg megtett kilométert igényel, és ugye ehhez kellenek ezek a tényezők, hogy türelmes legyél magaddal, hogy megfelelően kellőképpen akard ezt a dolgot, mert ugye ez olyan, mint bármi más. Hogyha elkezdesz tanulni valamit, van, akinek könnyebben megy, egyszerűbb, van, akinek sokkal több időt és energiát kell beletegyen. Az utcai motorozás kihívásai közül leginkább az öltözködést emelném ki, ugyanis nagyon sok motoros a nyári melegben indulás előtt ugye a biztonságát feladva inkább alulöltözik, hogy ne legyen melege. És szerintem ez nem egy jó hozzáállás, de nyilván mindenki maga dönti el, hogy ebben a kérdéskörben hogyan jár el. A pályamotorozás tekintetében a félelem legyőzése az egyik legnagyobb kihívás. Ugyanis nap mint nap látjuk, hogy ez profizmustól független. Tehát például, amikor egy versenyző, egy MotoGP versenyző odaáll, mielőtt odaáll a rajtrácsra, mindenkinek szinte kivétel nélkül egyéni rituáléja van. Ugye felkészül mentálisan arra, hogy csak a pályára, csak a motorra koncentráljon, arra, hogy
tényleg ott legyen fókuszban, ugyanis ez nem olyan, amikor mondjuk elmegyünk túra motorozni, és sokszor az embernek a fejében megjelennek a tarka lepkék, és úgy el van a gondolataival, ide maximális koncentráció szükséges. A fejlődés lehetőségét, az izgalmakat, és azt, hogy bemutathatom a férfi motoros társaknak azt, hogy az előítéletek a női motorosokkal szemben nem mindig helytállóak. Az esetemben egy egyszerű válasz lesz a MotoGP, ugyanis ezen nőttem fel. Ugye nagyjából ilyen 2005-6-tól, talán lehet korábbtól nézem ezeket a versenysorozatokat, és akkor még ugye csak álmodoztam arról, hogy motorozzak. És nekem ez volt az, ami így az álmomat, a céljaimat így lebegtett a szemem elő, hogy na majd egyszer én is motorozom. Ugye akkor még Talmácsi Gábor, illetve Valentino Rossi volt a két favorit, aki miatt folyamatosan ott ültem a tévé előtt és szurkoltam. És azóta ez így megmaradt, csak kicsit a rituálé változott, hogy most már így a barátokkal szoktunk összeülni, és nem csak a versenyt nézem, hanem igyekszem a sport részét is figyelni. Tavaly, ha a MotoGP király kategóriáját nézzük, akkor Jorge Martinnak szurkoltam, ugyanis úgy gondolom, hogy már megérdemelte ezt a világbajnoki címet, viszont idén az izgalmas versenyekért szurkolok, ugyanis ugye a híreket, illetve a változásokat követve szerintem ebből nem lesz hiány. Viszont azt se felejtsük el, hogy a hazai futamon egy magyar indulónk, a kedves barátom Farkas Kevin is fog indulni a Moto3-ban szabadkártyával, és természetesen, ahogy eddig a Red Bull Rookies Cup-os versenyeit is, végig fogom szurkolni ezt a hétvégét is. 10-15 évvel ezelőtt volt többféle női motoros verseny is Magyarországon, mint például a Dunlop Ladies Trophy, illetve a MAMS-nak is volt női kupája, és azóta ezek a versenyek, ezek a dedikált a női versenyek eltűntek. És amikor meghallottam, hogy ráadásul egy világverseny betétfutamaként, mint a VSBK, indítanak női versenysorozatot, akkor iszonyat izgalomba jöttem, és na ez az végre lesz egy női futam is. És természetesen nagyon örülök neki, és nagyon várom, hogy lássam a lányokat élőben versenyezni, hiszen ez egy kuriózum, egy különlegesség. Alapvetően nem szurkolok a lányok közül senkinek, figyelem az eseményeket, és azt látom, hogy mind a verseny hétvégén, mind pedig a közösségi médiában nagyon szimpatikusak, nagyon kedvesek a lányok, és nyilván profik, hiszen egyébként nem lennének benne ebben a versenysorozatban. És ahogy említettem, nagyon szeretném őket élőben látni, mert az az izgalom, amikor nőket látunk versenyezni, ugye vívni egymással, az egy teljesen más kategória, mint ugye általában a megszokott férfi motorversenyzőket látjuk. MotoGP-n több alkalommal is, többször Spielbergben, ugye a Red Bull ringen, de a legemlékezetesebb az 2023-ban a Mugello-i futam volt, ugyanis lehetőséget nyertem arra, hogy a padokban nézzem ezt a verseny hétvégét végig. Ez nagyon pozitív volt olyan tekintetben is, nem csak az élmény, a hanghatásuk, amit ott élőben átél az ember, hanem az, hogy láthattam a versenyzőket, hogy teljesen közvetlenek, teljesen barátságosak, türelmesek az emberekkel kapcsolatban, holott azért ilyenkor elég nagy stressz van rajtuk, és ez nem feltétlenül jön át ugye a televízión keresztül. A hangulat, és nem csak a padokban, hanem kint a nézőtéren is. Ugye tudod, ez olyan, mint egy foci meccs, tehát nem ugyanaz látni a tévében, a telefonodon keresztül, hanem amikor kimész és egyként szurkolsz mondjuk a tömeggel, most teljesen mindegy melyik versenyzőnek, akkor ez egy olyan érzést, egy olyan feelinget ad, ami utána, hogyha visszagondolsz az egészre, ugyanúgy libabőrös leszel tőle. Kényelem szempontjából mindenképp autóval, illetve a baráti társaságunkkal fogunk jönni. Azt még nem tudjuk, hogy megszállunk valahol, itt alszunk, vagy ingázni fogunk,
de mindenképp a teljes hétvégére fogunk jönni, ugyanis minden nap van látnivaló. Tehát nem csak maga a versenynap, a vasárnap, hanem ott van például a sprintfutam szombaton, illetve pénteken is ez a hangulódás, az a körbe tudod járni a pályát, meg tudod nézni, mi történik, és akkor ez már úgy vasárnap, szombaton és vasárnap a versenyek alatt nem veszi el a figyelmedet a lényegről. Amikor ugye bejelentették azt, hogy indul egy női betétfutam, a Superbike, mint ugye a világ egyik legnagyobb motorversenye kapcsán, akkor Gábor engem felhívott, és megkérdezte, hogy szeretnék-e versenyezni. Ez nekem egyszerre abszurdnak is tűnt, és iszonyat boldog is voltam tőle, és megbeszéltük azt, hogy egy tavaszi ilyen szintfelmérés kapcsán megnézzük, hogy mit lehetne belőlem kihozni, és akkor kapcsán hogyan tovább. Ugyanis ő szerette volna, hogy az idei futamon hazánkat képviseljem egy szabad kártyával. ...2007-ben ugye még besózott fenekű kislányként ültem a tévé előtt, és szurkoltam Gábornak. Majd 17 évvel később ott ültem a motorján, ott volt mögöttem, és nézte, hogy mit csinálok, hogyan versenyzek. Tehát akkora izgalom, akkora megfelelési kényszer, akkora kicsit ez a jó értelemben vett félelem volt ott bennem, de mégis boldog voltam, és meg akartam mutatni, hogy mit is tudok igazán. És amikor lejöttünk a pályáról, akkor Gábor mondata az volt, az első mondata az volt, hogy hát jobban mész, mint gondoltam. És az a büszkeség, az a boldogság, amit akkor éreztem, az akkora löketet adott, hogy ugye a kis gyermekkori énem, azt szerintem iszonyat büszke lenne most rám, hogy ahhoz képest, hogy az volt az álmom, hogy én egy saját motoron üljek és motorozzak, idáig eljutni, szerintem ez fantasztikus. Ez egy nagyon nehéz kérdés, ugyanis versengő típus vagyok alapvetően, viszont egy ilyen volumenű verseny nagyon sok felkészülés, hosszas felkészülés, sok időt, sok energiát, sok befektetést, igazából teljes embert kíván. És ugye, akik ilyen kategóriában versenyeznek, ők már nagyjából ilyen 4-5 éves koruktól kezdve folyamatosan ezt csinálják. Versenyeznek, edzenek, és nem csak nyáron, amikor a futamok vannak, teljes telet, az off-szezont azt végig tolják ilyen tekintetben is. És én úgy gondolom, hogy én már egy másik életszakaszban járok, tehát ilyen volumenű versenyen valószínűleg nem fogok tudni részt venni, ugyanis nem tudok 100%-ig ebbe a felkészülésbe részt venni.